A Physio Education ötlete egy nagyon egyszerű felismerésből született. Gyógytornászként dolgozom, nagyon sok futóval találkozom. Sikeres rehabilitációk után viszont számtalanszor visszatértek hozzám a kezelőágyra, mi nagyon zavart, mint szakember. Elkezdtem ezen gondolkozni, mi lehet ennek az oka. Arra a felismerésre jutottam, hogy ugyan a rehabilitáció sikeres, de mivel a futás technikájon nem változik semmi, ezért nyilvánvalóan ugyanabban a túltereléses problémába, szindrómába esnek bele. Elkezdtem keresni képzéseket itthon is, külföldön is, de nem találtam semmit, legalábbis összefüggő képzés nem, csak workshopokat, előadásokat. Ezért megszületett bennem az ötlet, hogy miért ne csináljam meg én. Mivel sokat dolgozom, ezért tudtam, hogy egyedül erre nem leszek képes, és kerestem magam mellé egy másik szakembert, így találkoztunk Domenikával. Szerencsére már az első alkalommal kiderült, hogy ő szakmailag, emberileg működik a kémia közöttünk. Nagyjából 2,5 évvel ezelőtt, de hétvégén összeültünk, ekkor kutatásokat néztünk, szakirodalmakat elemeztünk ki, illetve workshopokat néztünk meg. Így állt össze a tananyag, ezután akkreditáltattuk a továbbképzést. Itt született meg a Physio Education, egy hiánypótló továbbképzés, ami segítséget nyújt a szakembereknek és a futóknak is.